Poštovani gledatelji, dobrodošli u Objektiv. I ovoga puta donosimo vam zanimljive priče, stoga ostanite s nama. U Vukovaru je održana redovna skupština Ukrajinskog kulturnog prosvjetnog društva Ivan Franko. Nakon svečanog programa koji su pripremili članovi nekoliko sekcija kulturno-umjetničkog društva, članovima i gostima prezentiran je rad u proteklom razdoblju, ali su najavljene i aktivnosti za naredno razdoblje. Окрім своєї центральної маніфестації «Дні української культури», яке щорічно проводить у Вуковарі, товариство прийняло участь у 16 маніфестаціях, які відбувалися у Хорватії. У товаристві працює дитячий колектив «Сонечко», вокально-інструментальний ансамбль «Галичина» і хоровий колектив, українські народні звичаї, а також і секція журналістів. Oh!
imamo 113 членів, не всі активісти, але думаю, що понад 50 членів активні у нашим секціями, у нашим гуртками. Марія Жак і Павло Комуніцький за довголітню працю у товаристві цього року були відзначені особливими нагородами. Багато років я вже. І тепер знову я була на операції на серце. І тепер 3 місяці я не смію ніч робити, ніч. Доки я ще виздоровлю, туди знову піду у моє дружство. Пані Марія дуже цінує українське товариство. Тому, окрім багатьох добровільних внесків для будівництва українського дому, подарувала на пам'ять товаристві і особливі дорогі їй речі. То мені дуже, дуже великого, бо я щось привредила і хустином дала велику файну на дружбу. Дала 2 образи Матку Божу і Ісуса, вишито руками моя донька вишивала, я то дала. І тіку одну таку велику, то що дала я за музей? Якби мене любила, я би то не дала. А я то люблю, я то за то дбаю і дам. Своє товариство шанує і Павло, який став його членом від першого дня. Хочу сказати, да я від першого дня, як ми наше товариство існували у Загребі, не у Славонському Броду, і там від того дня доненька день я сам член того товариства, тої громади. Дуже люблю, знаєте, і то співаємо, і наші люди добрі дуже. І саме треба трохи якось підтримування, да якось сложне, де будемо трошки ліпше, ну, одних мало слабо маємо. І так, але я, хвала Богу, буде добре все, як то, то будемо здорові живі. За ці роки він багато подорожував у складі товариства. До України ми були, і то 2 рази. Обіше ми ту пішли ту землю велика дуже, і там з нами були, і там саме ми наступали і співали. І у нас ми були 8 день, там було досить довго. І у нас ми виділи, що файно було. І було у нас досить товариство було велике. Ми так там ще прийшли, нас ще обрадували, бо вони приходять до нас. Найдорожчі спогади такі, говорить Павло. Найліпше мені, як цьому буде Святий Николай, рецьмо, па Новий рік, па такі свята, котрі ми витримуємо, і до церкви співаємо, в церкві хор маємо, і там ми співали смо, і так, у Петровцях, смоку так дуже добре. То наших 3 членів, 2 найстарших, Марія Жак і Павел Комуніцький, вони багато дали внеску до розвитку української культури, до розвитку і заснування нашого товариства, і у таких роках вони ще мають бажання плекати і збережувати українську мову. І один наймолодший член, не наймолодший, але наймолодший, який отримав нагороду, це Матей Матус. Він грає у гуртку, вокально-інструментальному гуртку Галичина, і він відколи працює у нашому товаристві, не пропустив ані жодної репетиції, і кожного виступу він брав участь. Зі своєю малечею члени товариства і цього року планують провести маніфестацію. А плани на майбутнє – відкриття вивчення української мови в школах Вуковару, тому що, на жаль, рідну мову зараз можуть вивчати тільки в Петрівцях. Плануємо всі наші діяльності, які заснували і у минулому році, організувати маніфестацію. У тому році зазначується 160-річчя від народження Івана Франка, яку назву письменника несе наше товариство. Плануємо організувати маніфестацію нашу центральну, це маніфестація Дні української культури. Наш пріоритет є відкрити відділ у загальноосвітній школі Антона Бауера у Вуковарі, відділ по моделу С, де учні будуть мати можливість навчати українською мовою, культурою по моделі С. В плану також будівництво українського будинку культури у Вуковарі.
У минулому році ми знайшли джерела за продовження будівництва українського дому, але це недостатньо. Нам ще бракує понад 500 тисяч кунів, це півмільйонів кунів. Спочатку український дім фінансувала Рада з питань за національні меншини, значить це державні джерела. Допомогла нам Вуковарсько-Срімська область на чолі з Божим Галицем. І потрошки і місто Вуковар. Так, як і фонд відновлення і розвитку міста Вуковар. Але найбільша частина – то добровільні внески наших членів. Наша українська діаспора з Австралії і з Канади і наші члени з Вуковару, Петрівців і з Хорватії цілої. З того приводу мають надію придбати відповідну фінансову допомогу для українського дому, який знаходиться у вулиці Ради Європи. Це периферія нашого міста, на виходу з Буковару до Петрівців. Там живе найбільша частина української національної меншини, і це ми тому і вибрали те місто, щоб там будували український дім. І у майбутньому задумано, щоб то був і центр української громади в Республіці Хорватія. Vukovarska udruga Mađara već više od pola godine ima pojačanje u timu. Ne za uvijek, nažalost, ali barem još neko vrijeme. Riječ je o mladoj Mađarici Eser Mandačko, koja je, zahvaljujući programu za stipendiste Pete Fišandor, na 9 mjeseci svoj dom zamijenila Vukovarom. Što je naučila, a što su od nje naučili vukovarski Mađari, pogledajte u našoj sljedećoj priči. A vukovari Mađaroknál az idei tavasz és a munkálatok jegyében kezdődött el. Igen, most csináljuk a fásfészert, és máma festjük a deszkákat, meg azt a gerendát, a staflit, és aztán majd kész lesz, mert hát kell ide fásfészer, ne legyen annyira szabad. A lány segít, elég sokat nekünk, ügyesen dolgozik, és hát... Eszter? Hát igen, igyekszem segíteni mindenben, amiben a mester engedi. Úgyhogy itt is, amiben tudok, azt, annak neki állok. Igen. Készül a fásfészer. Szépítik az udvart, virágokat gondozzák. Eszter itt is feltalálja magát. Látod, milyen sok van rajta ez a tetű? Ez a virág tetű. Majd lefújjuk valamivel, és akkor rendben lesz. Azt hiszem. Ugye jövök a gerevjével, jó? Gerevj, egy kicsit úgy szépen igazíts ki. Tudod, hogy szoktad. Ez idő alatt az etnő konyhában már készül a lángos, hiszen a kimerítő munka után az édes falatok jól jönnek. Eszter sok mindent itt megtanult, de azért ő is egy pár tanáccsal ellátta őket, főleg ha a süteményekről van szó. Mosolyogva meséli Ilonka néni, a vukovári magyarok főszakácsa. Megtanultam ezt itt, hogy én sütem a lángosokat, de eszik el, hogy együtt. A Magyarországról receptet megmondta, hogy náluk, hogy én, és inkább vas jobb íze. Úgyhogy mostan tudom én is jobban, mert megyünk a városba sütni. Most nagyon az egész város mondják, hogy milyen finom a magyar lángosok. És akkor elhozta a receptet, van Eszterházi torta, azt is megmondta, most itten a házba a süssük. Most nagyon finom torta. Úgyhogy Esztika valamit hozott újat ide hozzánk a magyar házba. És úgyhogy most mink azt csináljuk. Mivel a magyarok otthonában őrzik, rendbe teszik és várják a népviseleteket, az asszonyok, akik ezzel megbízva vannak, Eszternek is a népviselet varrását bemutatták. Amikor ide jöttem, akkor eldöntöttem, hogy amit csak lehet, azt meg fogom tanulni. Úgyhogy Ibolya néni, illetve a férjétől is megtudtam, hogy ők vartak, igazság szerint ez volt a munkájuk, és ugyan kézzel én tudtam varni, de varrógéppel még sose próbálkoztam, úgyhogy tőle tanultam meg valamennyire, még a tanuló fázisban vagyok,
de szeretnék odáig fejlődni, hogy ilyen nehezebb anyagokkal is tudjak bánni, tudjak esetleg egy népviseletet megvarni, nyilván segítséggel, mert azért ez nem egy könnyű dolog, de nagyon szeretném megtanulni. Én magam is táncoltam jó pár éven keresztül, úgyhogy viseltem ilyen ruhákat, hordtam őket, nagyon szerettem, és fantasztikus lenne, ha én magam is képes lennék egy ilyet megvarni, úgyhogy járok az órákra, nagyon, nagyon nagy lendülettel haladunk előre, reményeim szerint, úgyhogy igen, igyekszem. Hát ahogy említettem, ugye én táncoltam Magyarországon, és amikor idejöttem, azzal tisztában voltam, hogy a környékbeliek, illetve a vukováriak is nagyon hagyománytisztelőek, követik a magyar hagyományokat, de azt nem tudtam, hogy saját ruháik is vannak, tehát hogy megvarták maguknak, viselik, amikor elmennek valahova rendezvényre, ebben lépnek fel, és nagy öröm volt számomra látni, hogy ennyire ragaszkodnak a múlt értékeihez, a saját, a helyi hagyományaikhoz, nem csak, mert nyilván tehát az anyaországban is ugye több helyen többféle népviseletünk van, de itt is, tehát hogy a konkrét Vukovár és Szerém megye, és ugye feljebb egy kicsit Baranya megyében, itt is megvannak a helyi népviseletek, és ők ezt viselik, a sajátjukat, és ez egy igazán különleges és nagy öröm számomra is, meg úgy tudom, hogy bárkinek, aki idejön, nagy örömmel látja ezt, hogy itt ennyire ragaszkodnak hozzá. Azért térjünk vissza a mese elejére. Eszter 9 hónapra jött Vukovárra, mint a Petőfi Sándor program ösztöndíjasa. Budapesten szociológiát és közgazdasági egyetemi végzettséget szerzett. Kiskora óta szereti a táncot és a néphagyományt. Ebből született az a vágy, hogy megismerje a magyar kultúrát anyaországában, ami elvezette számos horvátországi helyekre, így Vukovárra is, köszönve a Petőfi Sándor programnak. Mandácskó Eszternek hívnak, én Szombathelyen születtem Magyarországon, ott is nőttem fel, és már gyerekkoromban, hát a szüleim is fontosnak tartották, hogy valami magyar hagyománnyal kapcsolatos tevékenységben vegyek részt, úgyhogy elkezdtem táncolni már 6 évesen. És hát ott egészen, amíg ott tanultam Szombathelyen, én ezt űztem, tehát táncoltam a tanulmányaim mellett, majd az egyetemen is, akkor Budapestre kerültem, úgyhogy az egyetem mellett is folytattam ezt a táncolást. És az egyetem mellett és a tánc mellett el tudtam menni határon túli magyarokhoz is. Tehát látogattam erdélyieket, felvidékieket, és nagyon érdekelt a délvidék. Tehát arra nem volt szerencsém elmenni abban az időben. És amikor megláttam ezt az ösztöndíj programot, meg éppen, hogy végeztem az egyetemi tanulmányaimmal, nagyon hát kapóra jött, hogy kipróbálhassam magam, és eljöhessek ilyen munka szempontjából ide a délvidékre, és kaptam lehetőséget, tehát én nyertem meg ezt a Vukovár és környéke területet. Ez a program, ez a Petőfi Sándor program, a Magyar Nemzetpolitikai Államtitkárság hirdette meg, és végül is arról szól, hogy szeretné a magyar állam, a magyar társadalom segíteni a határon túli magyarokat. Legyen az egy szorványban élő magyarság, legyen az diaszpóra, és erre végül is 2 programot indítottak, 2 ösztöndíj programot, és az egyik ez a Petőfi Sándor program. Hogy miért pont Petőfi Sándorral nevezték el, Petőfi Sándor hát az egyik legnagyobb és leghíresebb, határon túl is nagyon híres magyar költőnk volt, úgyhogy az irodalom, illetve a történelmünk számára is egy nagyon fontos alak. Az 1800-as években élt, és éppen az ő munkásságát, életét ünnepeltük itt márciusban, úgyhogy a Magyar Házban is megültük ezt az ünnepet. És hát róla nevezték el ezt a programot, nyilván így oka is van, hogy miért. A feladata Vukováron aktív programok szervezése, az egyesület tagjainak segítségére legyen a magyar nyelv és a kultúra fellendítésében. De ezekben a helyzetekben nagyon jól feltalálta magát. Hát én augusztus közepén érkeztem ide Vukovárra. Már az első héten bevontak itt a helyi programokba.
Már amikor megérkeztem, ide érkeztem pontosan a Magyar Házba, és akkor közölték velem, hogy mire számíthatok, meg nekik mire van szükségük, miben tudok majd segíteni, és hogy milyen programok lesznek a közeljövőben. Úgyhogy az első program, amiben én részt vettem, az a Vukovári Etnóvásár volt, meg a filmfesztivál augusztus végén. És akkor még tanulgattam nyilván, hogy itt hogyan mennek a dolgok, meg hogy ki miben segít, mi a része itt a Magyar Házban, hogyan tevékenykedik, ilyesmi. És már ősszel már engedték, hogy én is segítsek ebben, abban a programban, segítsek megszervezni, megtervezni, valami újdonságot beletenni. És akkor tartottuk például a szeptember elején, vagy hát közepén a mi magyar estünket, úgyhogy akkor én is tudtam ide hívni ismerősöket, táncosokat, amivel egy kicsit különlegesebb lett az a magyar est. És eljött az október, az magyarok részére egy olyan szempontból fontos hónap, hogy akkor egy forradalmat és szabadságharcot ünneplünk október 23-án. Azt a programot együtt az asszonyokkal terveztük és szerveztük, és nagyon lelkesek voltak, és az volt az első olyan program számomra, amikor éreztem, hogy már elfogadják az én javaslataimat, ötleteimet, befogadtak már annyira, hogyha valamivel próbáltam segíteni az ő megjelenésüket, esetleg a verseknek a felolvasását, ők elfogadták az én javaslataimat, és ez egy nagyon nagy élmény volt nekem, nagyon megható volt, bevallom őszintén. És innentől már nagyon, hogy mondjam, úgy értem, hogy teljes értékű taggá váltam, vagy hát úgy éreztem. Esztert a tagok elfogadták, és ma már egyenrangú lett. Így a télen is minden fontos rendezvényen részt vett. Az ő fiatalsága, új ötletei, az idősek tapasztalatai, jól jött variáció. Helyi programokon vettünk részt Jócskán, illetve azért utaztunk is, tehát így a környékbeli településekre, főként a vukovári háborúnak, hát így a megemlékezése miatt. Decemberben pedig a karácsony, tehát hogy igazság szerint a köré szerveztük a programokat, meg amiben így együtt részt vettünk, és itt a házban is nagyon sokat tevékenykedtünk, és ez nagyon nagy szeretetben telt, tehát az a hónap az abszolút erről szólt. Januártól pedig már a februári magyar bárra készültünk, és ott is nagyon, tehát engedte a közösség, hogy én is segítsek, hogy esetleg ilyen kis újdonságokkal megfűszerezzem azt az estet. Sikerült is, úgyhogy tudtam hozni ilyen nagyon magyar hungarikumokkal kapcsolatos dolgokat, akár bemutatáskép, akár úgy is, hogy megkóstolhatták, tehát ott a rendezvényen az ételeket, italokat, a hungarikumokat, illetve hát még a magyar bál után, amire mostanában készültünk, az a március 15-i esemény volt, az is a magyarok számára egy nagyon nagy nap, illetve egy nagy ünnep, úgyhogy abban is nem csak itt Vukováron, de hogy a környező településeken is igyekeztünk részt venni, illetve megszervezni, meg ünnepelni. Nincs pihenés, ha a rendezvényeket a magyar hagyományokhoz fűzzük, mondja Erzsébet. Eszterrel együtt szervezik a legközelebbi érdekes rendezvényüket. Következő rendezvény a május 1-i május fölemelése. Az már hagyományos itt a Vukovári Magyar Házban. Feldíszítjük a májusfát, és akkor összejönnek a tagok, vidám énekeket énekelünk, és népi viseletbe öltözünk, és felemeljük a májusfáton ünnepés keretek között, és annak örülünk, hogy jött a tavasz, hogy a fiatalságot ünnepeljük, és a májusfa itt fog lenni az udvaron, mindenki láthassa, mikor erre sétál a Magyar Házba. És akkor egy hónapon belül le is fogjuk venni, szintén ünnepélyes keretek között. Eszter segít kidíszíteni a fát, és velünk lesz a program alatt is, és örülünk, hogy itt van velünk valami újjal. És ez a minden évben megünnepeljük ezt a májusfa felemelését, mert az valami olyan vidám ünnep, és ez a fiatalságot ünnepli.
A Vukovári Egyesületen kívül Esztert bekapcsolódott a többi helyi magyar egyesületek tevékenységébe. Annak ellenére, hogy az egyesületben tevékenykedik és a tagokkal foglalkozik, Eszter szabad idejét Vukovár városába sétálva tölti, és igyekszik a többi magyar helységeket is megismerni. Hát, mit is szeretek csinálni, ha nem oda járok? Amikor idejöttem, akkor az első ötletem, amit kitaláltam, hogy szeretném megismerni az egész várost, meg utána majd a környékét is. Úgyhogy szokásommá vált, hogy nagyon sokat sétáltam és túráztam itt a környéken, és hát éppen ősszel jöttem, vagy hát akkor voltam többnyire itt, ugye nyár végén ősszel. Jó idő is volt, meg igazán, tehát hogy látnivaló bőven van, úgyhogy napokon keresztül, heteken keresztül róttam az utcákat, hogy megismerjem azt a települést, ahova jöttem. Aztán amikor már eljutottam máshova is, Vinkovácra, Dájhegyre, ilyesmi, akkor igyekeztem úgy menni ezekhez az egyesületekhez, hogy ott is legyen időm körülnézni, megismerkedni a helyi, nem tudom, kis boltocskákkal, vagy az utcákkal, vagy ilyesmi. Úgyhogy mindenhol meg is ígérték, hogy majd körbevezetnek engem, ez azért többnyire meg is történt, de azért még valahol be kell hajtanom ezt az ígéretet, hogy megismerjem a múltját, a történelmét mindegyik településnek, városnak. Aztán, hogy még mit szeretek csinálni, hát mivel elég sokat kell készülnöm az óráimra, meg amiket így elvállaltam, tevékenységeket, ezért sokat vagyok otthon is azért, hogy nyilván ezekre felkészüljek rendesen, tehát ha megyek valahova. Úgyhogy ehhez szoktam anyagot gyűjteni, akár ugye hát az internet segítségével azért viszonylag könnyen lehet most már mindenről anyagot gyűjteni, de olyan boltokat is keresek fel, ahol tudok nyersanyagokat venni, hogyha mondjuk kézműves foglalkozást tartok, ilyesmi, szóval emiatt is szeretem róni az utcákat. Aztán kicsit északabbra, Baranya megye felé, azért ott ugye több magyar is van, illetve olyan helyek, ahova hát be tudok ülni, úgyhogy akár magyar szót is hallhatok, illetve más emberekkel is találkozhatok, úgyhogy ott szoktam beülni, esetleg kávézni, a hirtelen ismerettséget kötni, illetve az ismerősökkel ott beszélgetni. Elismeri, mikor tudomásul vette, hogy Vukovárra megy, nem volt neki mindegy. Mikor megtudtam, hogy ide jövök Vukovárra, akkor azért egy kicsit nem is megijedtem, azért volt egy furcsa érzésem ezzel kapcsolatban, mert nyilván azért megtanultam én is a történelmet, mind ment keresztül ez a terület, ez a város, az itt élők, úgyhogy azért ettől egy kicsit tartottam, hogy amikor ide jövök, mennyit lehet majd ebből tapasztalni. De aztán megérkeztem, megtörténtek ezek a kis túrák, séták, és igazság szerint hihetetlen, hogy hogyan építették fel, hogyan vált újból élővé ez a város, és én nagyon jól érzem magam itt, nagyon megszerettem, és bátran mondhatom, hogy most már 3 laki életet élek, mert Szombathely Budapest mellé most már Vukovár is oda került, és örömmel jövök bármikor vissza, majd ezután is, és igen, tehát nagyon jól érzem itt magam. A vukovári magyarok nagyon megszerették, és lassan gondolkoznak azon, hogy is fog kinézni az a helyzet, ha Eszter visszamegy Magyarországra. Ezért határozatot hoztak, hogy kérvényezik maradását, és aláírták a kérvényt. A vukovári magyarok egy nagyon egyszerű, csodálatos lányt kaptunk segítségül, aki hát az egyesületben nagyon sokat tevékenykedik, munkálkodik Magyarország segítségével, és ezt anyaországunknak nagyon szépen köszönjük, hogy tényleg, hogy egy ilyen fiatal lányt el tudott küldeni, hogy az egyesületünket így itt fellendüljön a rendezvényekben, mindenben. És ha a Jóisten megsegít bennünket, remélem, hogy jövőre is itt fog maradni, az mert egy ilyen kérelmet írtunk, hogy továbbra is segítségünkre lehessen anyaországunk, és nagyon szeretnénk továbbra is, hogy Eszter itt maradjon nálunk, mert egy ilyen fiatal lényben megtalálni azt, hogy az idősebbeket megbecsüli, az idősebbekkel szeret lenni, és az idősebbeket ugye hát olyan mondhatnám, mint egy csöpp vizet a tenyerén hordja, ez nekünk nagyon-nagyon-nagyon köszönettel tartozunk nékik,
mert a mai világban egy ilyen fiatalságra rátalálni egyszerűen nem lehet. Ezért is anyaországnak is még egyszer nagy köszönetet mondok. Önök is nagyon nagy köszönettel tartozunk, nem csak én, hanem az egész Egyesület, Vukovár-Szerém megye magyarja is, és remélem, hogy jövőre is, tehát szeptembertől továbbra is itt fog nálunk maradni, mert mondtam, hogy egy nagy kérvényt írtunk alá, nem csak mi a vukovári magyarok, hanem a vinkováciak is, a dálhegyiek is, és reméljük, hogy továbbra is itt fog maradni. Ebben reménykedik Eszter is, ma már a vukovári magyar lány. Ahogy önmaga vallja, nagyon megszerette ezt a várost, az Egyesület tagjait is. Van még nagyon sok ötlete, amit szeretne megvalósítani a Vukovári Magyarok Egyesületében. Bilo je ovo sve u današnjem objektivu. Ponovno se vidimo točno za 2 tjedna. Hvala na pozornosti i doviđenja.